Az nem a P-bekestes nevem, vagy Psytic. Mert itt azt írja, hogy üdvözlünk Psytic, vagy ez a játékos, nem tudom. Üdvözlöm, hogy bele egy újabb Snake EU. A második része lesz ennek a sorozatnak, és azóta a videón kívül játszogattam, és megszereztem egy pár skint, amit láthatjátok. És jobban tudom tanulgatni a dolgokat. Ő miért király? Nem is ilyen hosszú kígyó. Miért lenne király? Nem tudom. Videón kívül amúgy olyan jól tudom ezt a játékot, de videóban nem nagyon. Én nem értem, mi van velem, de minden esetre. Hallod. Ezek megszerezem. Akartam mondani, kik döglöttek meg. Hát akik el akarták lopni ezt a sok aranyértéket, mert ott fal volt, és ott simán bele tudtad volna bárki ütközni. Anna! De ma megint! Ma megint a falba ütköztem bele, hallod? Ma megint. Ja, most látom a kommenteket magam előtt, hogy de béna vagy. Mondjuk senki se ír nekem ilyet, de mindegy. Jó. Hacsa. Meg kéne élni a koronát. Mert amúgy azért jó bekövetni Instagramon, mert néha-néha oda, hogy csinálunk egy közös csoportot velem, akkor kirakom néha, hogy milyen nyereséget csináltam a Snake IO-ba. Hogyha pedig nagyon jó, akkor meg tudod látni, hogy milyen pro vagyok, és videóban pedig valamilyen nem sikerül. Akkor meg tudod látni, hogy nem is vagyok olyan béla, mint aminek te gondolod. Ezért érdemes bekövetni Instán. De ti volt, amikor nem követtek be Instán. Oh my god. Majd tudok rage-elni, de most nem jön be. Összecsattant a koponya. Összecsattant a kígyó koponya. Mennyi kígyó szó lesz ebbe a videóba? Megint kimondtam a kihívás. Nem mondjam ki azt, hogy kígyó. Ezt meg tudom csinálni? Na bár. Tehát nem szabad kimondanom, hogy kígyó. Ez a mocskos másik játékos kinyírt. Összeszedni mindent. Oh my god! Milyen gyorsan mensz te? Hogy tud ilyen gyorsan menni? Hogy, miből? Mod? Jó, valószínűleg. Hát én nem boostult össze, az biztos. Mondjuk Big Boss, hogy én mennyire tudok boostolni, de... Anyám, de hosszú vagy. De béna vagyok, és hülye is egyben. Akkor... koncentrálni. Koncentrál. Mondhatni azt, hogy tudok koncentrálni. Ki mondtam már, hogy kígyó? Nem, még azt nem. De okos vagy te is, nem áll, ne idegesítsetek. De okos vagy te is. Tényleg ki mondtam már, hogy kígyó? Best kihívás ever. Legjobb kihívás. Ez, hogy egy kígyós játékban nem mond ki azt, hogy ki. Várjál, kimondtam, de várjál. Itt ki fogom vágni majd a videóvágásakor, hogy kimondtam, hogy kígyó, és ti azt fogjátok mondani, hogy mindig hallottam. Nem úgy. Baszki. Ez a mocskos!
De elmondjátok, hogy ez hogy a józanos büdös picsában lehet azt megcsinálni, hogy te menj át mindenkin? Mert én eddig nem tudom. Menj át mindenkit, és ilyen csaló legyél, az hogy kell megcsinálni? Nem tudom. De videóban miért vagyok ilyen béna? Volt, amikor 6000-es méretű kígyóm is volt, de az mindig csak videón kívül. Miért vagyok ilyen béna videóban? Baszki. Ja igen, mert videóban egy csomó kígyó. Közírok! Hú. Jaj, de a játék a hibás, mert berak ilyen picin 100 méteres kígyók közébe. Berak 100 méteres kígyók közé, és az a kívás, hogy túléljek. Normális ez? Ne lopjál már, én is kapjak már belőle valamit. Ne csak te. Bár mondjuk a nagy részét úgyis ez a személytette meg. Személytette meg a nagy részét. És nekem pedig nem adott semmit. Hogy lehet ilyet? Hogy lehet ilyet, hogy nem adott legpróbnak semmit? Hogy lehet ilyet? Ilyet nem lehet. Jaj, baszki. Úgy, menj is belém. Babam. Hogy mi? Én még nem láttam. Bár olyan cseh, hogy ilyen picin ezt a mézes kalácsot megölje. És nem is fogunk látni. Törörö. Tekután a király. Ide szerintem nem kell fogom bejöjjek. De én bejöttem. Ne, Tekukán. Tekukán, please. Harikiri. Mik ezek a nevek? De várjál, már dögöljek magam. Nevezzem át magam. Boti Harikiri. Jó. Boti Harik. Tökéletes. The best name ever. 2023-ban Snike-ba ez a legjobb név. Boti Harik. No, nice. Boti Harik. A legbénább játékos in the world. Boti Harik. A legbénább játékos in the world. Boti Harik, ezt meg kéne ossza. Boti Harik. Score 16. 16 méretű kígyót tudott ajánlani. 16 méretű.